Az Európai Képesítési Keretrendszer egy metakeretrendszer, amely 8 szintben leírja, hogy 1-től 8. szintig tanulási eredmények alapján mit kell tudnia annak, aki az adott szinten levő képesítéssel rendelkezik. Ez alatt a metakeretrendszer alatt mindegyik Európai Uniós tagállam kifejlesztheti a saját képesítési keretrendszerét. Az eredeti határidő 2012 volt, de ezt a többi EU-s tagállam is belátta, hogy nagyon szoros határidő volt, mert ez nem csak annyi, hogy papíron kell fejleszteni egy keretrendszert, hanem a társadalmi partnereket bevonva egy eléggé komoly változást hoz a keretrendszer. Át kell ugyanis állni a tanulási eredmények alapú megközelítésre, ami azt jelenti, hogy a képesítéseket kimenet felől nézik, tehát nem a bemenet, nem a tartalom, nem az input számít, hanem az, hogy amikor megszerzi valaki a képesítését, akkor a végén mire lesz képes. Tehát igazából ez az egyik legnagyobb változás. És miután elfogadja egy tagállam ezt az ajánlást, azután kifejleszti a saját keretrendszerét, kidolgozza, hogy hány szintes legyen a keretrendszer, kitalálja szakértők bevonásával, társadalmi partnerek bevonásával, hogy milyen leíró jellemzőket, milyen deskriptor kategóriákat gondol a saját keretrendszerében, és ha mindez megvan, akkor utána az összes képesítését, illetve hát a formális úton megszerezhető képesítését besorolja ezekre a szintekre. Ez 8 szintre készült el, ez meg ugyanannyi, mint az Európai Képesítési Keretrendszer 8 szintje, és ebből tulajdonképpen az első 4 szint az, amelyik a köznevelés szempontjából fontos volt. Ez az, amelyiknek a kimeneti eredményalapú, tanulási eredményalapú leírását a köznevelésben elkészítettük. Ez a tanulási eredményalapú leírás tulajdonképpen azt jelentette, hogy az egyes kimeneti szintekhez megfogalmaztuk a tudás, az ott elvárható tudás, az azon a képesség szinten elvárható képesség, autonómia, felelősség és attitűd, tehát az érzelmi viszonyulás az adott szakképesítéshez kapcsolódóan. Ezeknek a leírását, és így elkészült tulajdonképpen a köznevelésben az első 4 kimeneti szintnek, tanulási eredménynek a leírása. Ezek, ha nagyon egyszerűen akarunk fogalmazni, akkor olyasminek felelnek meg, mintha valaki a 6. osztályt, a 8. osztályt, a 10. osztályt és a 12. osztályt végezte volna el. Az Európai Uniós szervezetektől és a tagállamoktól érkezett javaslatok alapján egyfelől folytatni kell a tanulási eredmények implementálását, ami részben most már teljesül is, hiszen a felsőoktatásban levő KKK-kat újraírják, tehát ezek a képzési és kimeneti követelmények, amelyeket tanulási eredmények alapon írnak most újra. A szakképzésben előbb-utóbb ugyanez várható, hogy a szakképesítéseket valamikor majd le fogják írni, de ez egy hatalmas feladat az MKKR kategóriái alapján, és a köznevelésben is, hogyha legközelebb megreformálják, vagy újraírják a NAT-ot, akkor valószínűleg ott is jobban kell figyelni a tanulási eredmények alapú kimenetre, arra, hogy következetesen legyenek a különböző szintek. Tehát, hogy mindegyik szinten legyen tudáselem, képességelem, attitűdelem, autonómia és felelősségvállaláselem, és ezek egymásra épüljenek. Tehát ez az egyik, a másik pedig az, hogy szorgalmazták, hogy továbbra is és egyre intenzívebben vonjuk be a társadalmi partnereket, a civil szervezeteket, tárgyaljunk minél több emberrel, hogy mindenkinek, lehetőleg minél több embernek a véleménye becsatornázódjon. Ez egy folyamatos fejlesztés, ezt az Európai Unióban, tehát Brüsszelben is hangsúlyozzák, hogy igazából ez egy pillanatkép, amikor bemutatjuk a megfeleltetési jelentést. Egy folyamatnak egy bizonyos fázisát bemutatjuk, megmutatjuk, hogy eddig milyen fejlesztések voltak, és utána a jövőbe tekintve is megmutatjuk, hogy még a tanulási eredmények alapú megközelítést fejleszteni kell, illetve a tanulási eredmények implementálását, a keretrendszerrel kapcsolatban még milyen fejlesztések várhatók, az előzetesen szerzett tudás elismerése kapcsán milyen fejlesztések várhatók. Tehát igazából ez tényleg csak egy pillanatkép, és hát remélem, hogy folytatódnak a fejlesztések. Széchenyi 2020. Készült az Oktatási Hivatal megbízásából.